Dream vagyok. A mai videóban ugye a Suprát fogjuk kipróbálni. Mint mondtam, nagyon régóta és nagyon rengetegen várják már ezt az autót, úgyhogy hát én is nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fog tudni a játékba. Ugye ma meg fogjuk venni, ki fogjuk próbálni gyárilag, hogy milyen a hangja, meg hogy megy úgy gyári állapotába. Aztán fel fogjuk tuningolni, fogunk velem rendes pályaversenyt játszani, majd utána át fogjuk tuningolni, és drag versenyt is fogunk csapatni, úgyhogy hát elég érdekes lesz. Nem húzok tovább a szót, nagyon kíváncsi vagyok a Suprára, úgyhogy én már nem is bírom ki, lépek be fel a játékba, aztán nézzük, hogy mire képes. Na, szóval a Suprát nagyon egyszerű megszerezni, ugye itt is vagyok a Forzában. Egyszerűen bementek az autószalomba és megvásároljátok. 250 000-be kerül, ugye rámegyünk itt a Toyotára, és ott van 1998 Toyota Supra RZ. Na most alapból van nekünk 239 kW, ami 320-30-40 lóerő körül van, nem tudom pontosan. 427 Nm, 1500 kg, ugye 3 literes. Az Isten, a True Jay-Z van benne. Ja, szóval ennyi. Vásároljuk meg. Nézzük. Supra. Itt már van alapból már rengeteg szín rá, de szerintem itt van egy Fast and Furious is, ami nekem kifejezetten nem tetszik. Nézzük a gyári színeket. Piros a szép. Ami nem tudom, nekem Suprában a fehér Supra, az valamiért az tetszik. Na mindegy, az én Suprám az vagy fekete lesz, vagy fehér, de megmondom őszintén, nem tudom, hogy melyik legyen a kettő közül. Legyen fekete. Nem, legyen fehér az én Suprám. Nem tudom, nekem nagyon Iratkozzatok fel. Aztán